Egyre bonyolultabbnak tűnik, hogy az Orbán kormány megszerezze a parlament többségének a bizalmát. Ludovik Orbán ma több olyan parlamenti politikai alakulat képviselőivel tárgyalt, amelyeknek a támogatására potenciálisan számít. Utóbbiak, közöttük Kelemen Hunor, az RMDSZ elnöke óvatosan fogalmaztak, ami a támogatást illeti. Optimistának mutatkozott Ludovik Orbán kinevezett miniszterelnök az általa vezetett kormány megalakulási esélyei kapcsán. Noha még sem kormányprogram, sem miniszterlista nincs, és az sem világos, hogy a liberálisok egyedül kívánnak-e kormányozni, vagy másokat is bevonnának. A kinevezett miniszterelnök ma tárgyalásokat kezdeményezett a Pro-Románia párttal és az RMDSZ-szel a kormányát támogató szavazatok megszerzése céljából. A Viktor Pontával, a Pro-Románia párt elnökével való megbeszélés után azt mondta, úgy érzi, meg tudnak egyezni. Úgy tűnt, egyetértünk abban, hogy Romániának kormányra van szüksége. Egy stabilitás biztosító kormányra, amely elkészíti a 2020-as költségvetést és megoldja a legnagyobb gondokat, amelyekkel ma Románia szembesül. Pozitív beszélgetés volt, amelynek során a mi szemszögünkből túltettük magunkat több nézeteltérésen. Én bízom benne, hogy egyességre jutunk és megkapjuk a Pro-Románia párt képviselőinek szavazatát. Sokkal kevésbé volt meggyőződve az egyesség lehetőségéről Viktor Ponta, aki viszont az előrehozott választásokról beszélt, amelyeket szerinte a helyhatósági választásokkal egy időben vagy egy hét különbséggel lehetne megszervezni. Mi egy új és kis balközép párt vagyunk, de nagy célkitűzésekkel. Mi szeretnénk képviselni a baloldali szavazók érdekeit, amelyeket sajnálatos módon a PSD vezetősége elárult. Így tehát a megbeszélés nem haladhatott abba az irányba, hogy megszavazzuk a kormányt, szó sincs ilyesmiről. Az Orbánnal való megbeszélés után Kelemen Hunor, az RMDSZ szövetségi elnöke elmondta, mit várna el egy esetleges új kormánytól. Egyrészt, hogy a választások előtt ne nyúljanak a választási törvényekhez, mint például a polgármesterek tervezett kétfordulós megválasztása, másrészt ne nyúljanak a kisebbségi jogokhoz, és tartsák be az ezekre vonatkozó törvényeket és nemzetközi megállapodásokat. Másrészt a költségvetésben különítsenek el 6%-ot az oktatásra, és ne csökkentsék a fizetéseket és nyugdíjakat. Mindezt pedig, tekintve a liberális párt és az RMDSZ közötti feszült viszonyt, foglalják szerződésbe. Mi szeretnénk egy írásos megállapodást, amennyiben ez lehetséges, ahol egyesztendőre leszögezzük, hogy kinek milyen dolga van, kötelezettsége és felelőssége, amennyiben eljutunk odáig, hogy szavazzuk meg ezt a kormányt. Ilyet nem ígértünk, nem tudjuk, hogy meg fog-e történni, meg fogjuk beszélni a kollégánkkal, a frakciókban és az RMDSZ vezetőségében, és utána hozunk egy döntést. A Kelemen Hunorral való megbeszélésről Ludovik Orbán azt mondta, egyetértettek a pénzügyi, de nem értettek egyet a választójogi kérdésekben.